Jaj, Flóra, olyan jó, hogy megcsináltad ezt a pisi bulit. Igen, olyan csajos. Tícia, annyira szép a hajad. A körmöd. Barbie rózsaszín. Molly hív. Szia, csajos. Várj, kihangosítalak, itt vannak a többiek is. Szia, csajos. Sziasztok, lányok! Hallottátok, mi történt múlt héten a suliba? Nem, mesélj. Lebuktak az Ágival. Nem már. Komolyan? De elmondom előről az egész történetet. Dani meg Mártonról kiderült, hogy zsaruk. Először beépültek közénk, aztán... May I have your attention, please? May I have your attention, please? Will the real Slim Shady please stand up? I repeat, will the real Slim Shady please stand up? We're gonna have a problem here. Y'all act like you never seen a white person before. Jaws all on the floor like Pam, like Tommy just burst in the door and started whooping her ass worse than before. They cursed and divorced, sewing her over furniture. It's the return of the... Oh, wait, no, wait, you're kidding. He didn't just say what I think he did he? And Dr. Dre said, nothing, you idiots. Dr. Dre's dead, he's locked in my basement. Feminist women love Eminem. Chicka, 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 Slim Shady, I'm sick of him. Look at him, walking around, grabbing his you-know-what, flipping the you-know-who. Yeah, but he's so cute, though. Yeah, I probably got a couple of screws up in my head loose, but no worse than what's going on. Krisztus illata egy ház. Mi ez a vicc? Hát, szerintem itt vagyunk. My mom is on your lips, and if I'm lucky, you might just give it a little kiss. And that's the best thing you do. Little kids, and expect them not to know what a woman's clitoris is. Of course they're gonna know what intercourse is. By the time they hit 4th grade, they got the Discovery Channel, don't they? We ain't nothing but mammals. Well, some of us cannibals who cut other people open like cantaloupes. Mi az ábra, srác? Fura ez a hely. Women wave your pantyhose, sing the chorus and it goes. I'm Slim Shady, yes I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up. Kényelmesen ültök? Azonnal emeljétek fel a popsitokat, ha én beszélek. Álcában fogjátok nyomni, középiskolások lesztek. Csak azért vagytok itt, mert kölyökképiek vagytok, mint azok a Justin Bieber, Miley Cyrus, például nyálas kis senkik. Ha nem tetszik, el lehet innen menni. Ezzel csak azt akarom mondani, hogy erősítsétek az előtéleteket. Mint ott az a gyerek. Jóképű és valószínűleg síkhülye. És mi van vele? Alacsony, gátlásos, de jól bánik a pénzzel. Igen, igen. Aranyos ember. Tényleg elég jól bánsz a pénzzel. Nektek senki sem szólt, hogy ez egy titkos egység? Béna tiniszerkó. Én nem kaptam e-mailt. Két szabály van itt nálunk. Az első, nem rúghatnak ki, világos? Senki se tudja, hogy itt vagytok. Ha repültök a suliból, innen is azonnal repülni fogtok. Na menjetek átöltözni, utána meg várok titeket az irodámban. Itt vagyunk föl. Jó, üljetek le. Megérthetétek a szabályokat? Nyugi föl, nem fogunk csajozni. Mi profik vagyunk. Nem hozzád beszéltem, gigacsecs. Fura kis puttóképet van apám. A társadnak löktem az okosságot, a pengagyú csinis srácnak. Ha hozzá beszélek. Ha azt mondom, fogd be a pofád, hozzád beszélek. Világos? Világos. Na. Figyeljetek, terjed az Ági a fráterben. Itt van néhány videó. Nagyon elszomorító. Téged csupa laza órára irattlak be, nem kell félned. Épülj be a laza kemény srácok közé, és kapd el a terjesztőt. Te pedig kémiára fogsz járni. Elloptok néhány cuccot a kémia laborból, azt deríts fel. Most pedig nyomás haza, holnap iskola. Jó reggelt, fiúk! Fiúk, látjátok, hogy mennyi az idő? Keljetek fel! Hát de anyuka, nem már! Gyerünk, fiúk!
jigger me no press people but nobody chat come face me with some. Like how me have 22 in a me something. Then I feel so forget the next on the fool. Press jigger me no press people but nobody chat come face me with some. Like how me have 22 in a me something. Then I feel so forget the next on the fool. Anytime you ready to start walk. See who the fist spread it out from the style is the bomb, the dang, the dang, Úristen, én nem is borotválkozok. Állj, te így hordod a hátid? Csak lezseren dobd át a válladon, úgy a menő. Oké, végül is te vagy a menő. Figyelj, tesó! 2 dolog kell ahhoz, hogy menő légy a suliba. Első, ne igyekezz. Második, ha valaki beszól a suli első napján, vágd pofán rendesen. Harmadik, légy jó pasi. 5, legyen egy menő vertád. Basszus. Hustling, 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 hustling. Every day I'm hustling, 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 every day I'm Hogy nézel ki a szerencsét? Fiúk, azt hallom, hogy volt valami lögdösödés az iskolában ma reggel. Még egy ilyen előfordul, és repültök ebből az iskolából. Melyik őtök Márton? Én lennék. Na menjetek órára. Rendben. Kedvenc molekulám a víz. Elvenném, ha lenne benne kis íz. Tetszik, hogy kifolyik a kezem között, mikor anyám belőle levest főzött. Az ősi marson született, majd a kocsimosokba büntetett. H2 jó, H2 jó, H2 jó. Köszönjük, Bence! Készült még valaki molekula mondással? Nem? Akkor jöhet egy jó kis röpdogi. Micsoda? Jaj, Márton, te nem is tudod, mi ez a röpdogi. Aki először kész van, az kap egy 1000 forintos utalványt a hotdogiba. Öregnek látszol. Meghúztak, vagy mi? Dehogy is. Franciába jártam suliba, és ott plusz 2 év a gimi. Szívás, mi? France, de jeu, de l'amour. Ja, királyság. Én is örülök. Szóval ma tartjuk kérem szépen az énekkari válogatást. Tudják, amikor én kezdő tanár voltam, akkor úgy gondoltam, hogy... Figyelj csak, sajnálom, amit azzal a fiúval tettem a folyosón. Jobban sajnálnád, hogyha a lány lenne? Nem, erre gondoltam. Mint a neve is mutatja. Látom, ebben az iskolában mindenki igen okos. Hát igen, amióta bejött ez az Ági cucc. Egy haveromnak kellene, ő kipróbálná, hol tudok szerezni. Minden együtt volt, és akkor a zeneszerzők megbolondultak, és azt írták, ami nekik jól esik. Idióta vagy. Nem vagyok, de sötét vagy. Röpdoga.
Milyen gyors vagy. Nézem, megnézem, és jegyet adok a dogidra. Kimehetek viccére, tanár úr? Menjél. Aztán utána rájöttek, hogy ez nem jó, és helyette más írtak. Tanár leszek. Halló, SMS király! Hogyha ilyen sok mondani valód van, akkor gyere, légy szíves, aztán énekelj valamit nekünk, jó? Na, gyorsan mutasd meg, mit tudsz. Beköla, a beköla. Az nem megy nekem. További lépések. Először fel kell törölni a követ. Rendben. Csak siessünk. Csátes. Na keressük meg azt a termet, de gyorsan. Mennyi? That's my fam, I hold them down forever. Us against the world, we can battle whoever. Marhaba bilek, futó? Magyarul mondja egy bástyát, csak egy kis ágértőt. Tudsz nekünk segíteni? Jó, de most nincs sok. Jó, van, csak egy kicsit adjál. Várjál, hívok valakit. أهلا يلا شو بكي تعي روحي لهونيكي اصحى تعملي شي أحسن ما تخسر لي الدين. Hé, még itt előttem vegyétek be. Hova mentek? De én otthon akartam bevenni. Igen, én is. A fecskek jöttek a litkából, mindenki. Meghoztuk az ágyit. Francba már? Nem, nekem hasonló. Nem, nagyon nem. Dobd be egy ágyit. Köszönöm. Ó, király! Ez nekem van egy. Tessék talán, én is ezt szeretem. Utcára nyílik a kocsma ajtó, kihallatszik belőle a szép muzsika szó. Sört ide, bort ide, de szép barna lány az anyád, hadd mulatom ki magam igazán. Bravo, kedves Pál Dénes, nem, Dániel, nagyszerű volt, fölveszünk az énekkarba, kiváló. Ennyi kémia. Ez az Ági. Kapjuk el. Mi a fene? Poffa be, azonnal indulj! Auf Deutsch, bitte. Mi bajod van? Ich finde es einfach super.
Elkaptalak ágat. Danikám, osztozzunk az üzleten. 70-30? Hát inkább 30-70. Rendben vagyunk. Smack it in the air. Legs move it side to side, smack it in the air. Legs move it side to side, smack it in the air. Shoulder sideways, smack it in the air. Smack it in the air. Legs move it side to side, smack it in the air. Smack it in the air. Way your hands, I choose, I put it in the air. Way your hands, I choose, I put it in the air. Clap, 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 like you don't care. Smack that, clap, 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 like you don't care. I know you care. Clap, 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 clap it. Foot up, my foot up. Hold up, now my foot up. I'm spinning, my foot up, yeah, my foot up. Sziasztok, Gáspár Győző vagyok. Szeretném, hogyha szavaznátok a Fráter Gimnázium 11A osztályára, az alvilág csapatára, úgyhogy fel a fejjel, szavazzatok, mert ha nem győzünk, akkor Szilárd Kristófot, úgyhogy szavazzatok a 11A Fráter Gimnázium alvilági csapatára. Ciao.